egy kis hópi híven történted a csodás eset, épp olyan van, mint amelyik a sapkádra esett. Ahol havasak a hegyek, és lejtősek a lankák, arra bújik meg kifalva az apró kik lakják, ahol mindenki legjobban a karácsonyt várja. Oda. De hát csak ketten vagyunk. Mindenre fel kell készülni. Szerintetek jó a ruhám? Jaj, persze, hogy jó. De hisz gyönyörű. Csodaszép. Tehát minden nap ez van rajtad. De hát ez most karácsonyi. Vagy az, hogy a cipője szorította a bütykét. De ha érdekel titeket, én mit gondolok, íme. A dolog azért volt, mert két számmal kisebb volt a szíve. És kiakasztják a harisnyát. Sziszegte. Karácsony lesz megint. Itt a karácsony este. Horkantott egyet, tűnődni kezdett. Újjai remegtek. Tennem kell valamit, hogy ne legyen karácsonyuk ezeknek. Nem lehet majd bírni a sok kik gyerekkel. Hajnalok hajnalán fönn lesznek, és lesz játékuk sereggel. És hajrá, tombolnak boldogan. Ettől félt a Grinch már ma. És micsoda öröm lesz, és lárma, és lárma. És ezt ő utálta. Ezt az egyet aztán utálta. És ha valamitől, ettől a Grinch undorodott. Ő nem szerette ajándékot, ő sem szerette ajándékot, ő sem, senki.
senki nem szeretne ajándékot. Hű, már meg is vettünk mindent? Hát jó, akkor mehetünk. Na mindegy, gyertek, meghívlak titeket egy forró csokira. Voltam ezekkel az örök zöld fülűekkel. Az angyalát, ne tovább! Ezt én 55 éve tűröm, de ez így nem mehet. Le kell állítanom a karácsonyt, de mit tegyek? Akkor támadt egy ötlete, egy rémes ötlete. Tudom már, mit tegyek. Áruhát öltök, mindest veget csinálok magamnak, köpeny szabok, és egyből én leszek a jó Mikulás. Már csak egy rénszarvas kellene, azt fognám a szánkó elébe. A Grinch megint gondolt valamit. Rénszarvast hamisít. Maxi kutyám, ide! Aztán mindenféle ócska üres zsákot felhajgált a szánkójára. Diák! És száguldott a Maxi kutya. Kik falva felé szinte repültek, ahol a kik az igazak álmába meg. Kezdjük itt! Hú, de szűk, mint a börtön. De ha az igazi Mikulás lemászik rajta, nekem is fog menni. Rajta! Nincsnek köcse kellett. Körbe járt a szobában, és tüneveztek el az ajándékok sorra a zsákban. Ellopom még a karácsonyfát. Pördült falból, kit mit látod? Egy kis kik felébredt. Ó, jaj, mi ez hiszed el a fánka? Kicsinyem, ide néz. A fa nagyon fáraszt. Elcipelem mégis, mert ez a lámpácskája nem ég. Épp jókor jöttem. Van idő kijavítani még. Jól van, köszönöm. A Grinchnek semmi sem elég. Ellopta tehát a kandallóból a fát, a tűzifát, és gyalázat. A gazember végigjárta így az összes kikházat. Éjszaka volt még. A Grinch minden felnyomaszölt a szára. Az ajándékokat, a szép szallagos csomagokat. Nézhet a kiknék! Karácsonyukból az idén nem lesz semmi sem. Zene lesz füleimnek sírásuk, oda lesz a karácsonyi vígságuk. Hallunk valami zajt? Bizonyám, csak nem szomorú volt, de vidám. Mert ott álltak ajándékaik híjára kik, és énekeltek boldogan nagyok és kicsik. Valóság volt ez, nem álom. Eljött nekik a karácsony. A Grinch nem lophatta el. Törhetem magam, mégis megérkezett. Fenyőfa egy szájse, se bejegli, se játi. Mégis eljött, pedig sehol egy ajándék. Talán ünnepet nem is vehetsz boltban, mert az ünnep benned, legbelül van. Örülök, hogy ez történt. A karácsony nem lehet ellopni, mert a karácsony lényege nem az ajándék, a díszek. Én sem értettem eddig, de most már igen. Nekem nem kell más karácsonyra, csak a családom. Boldog karácsonyt! Egyszer csak azt hallja, egy dal száll a hó fölött, elejét a hal.
halkan, de egyre erősödött, és nem volt szomorú. Egy cseppet sem, bizony, sőt éppen, hogy vidám volt, nem is kicsit, nagyon, mindkinek hangja volt, és fején két fül, boldogan énekelt ajándékok nélkül. A Grinch mégsem tudta ellopni az ünnepet. Hogy ekkor mi történt? Úgy tartja a mese, három számmal nőtt meg a Grinch szíve. Thank you.